A pH mérő kalibrálásáról. A pH mérő kalibrálásához pufferadatokra van szükségünk. 4-es, 7-es, 10-es pH értékű pufferokra. A pH mérőnek a logikája olyan, hogy mindig a 7-estől kell kezdeni, ez lesz az első pont, és a második pont lehet vagy a 4-es, vagy a 10-es. pH mérőt betesszük a 7-es puffer adatba. Ha még most kalibrálni akarok, megnyomom a kalibrálási gombot, és elengedem, mikor a kal felirat látható. A villogással mutatja, hogy ő most kalibrálja magát, és a 7-est használja. A rec felirat azt jelenti, hogy most a memóriája írja be az értékét. Mikor befejezi, fogja kérni automatikusan a következő pufferoldatot, és akkor nem kell más csinálni, csak leöblíteni és áttenni a következő pufferbe. Már megjelent a 4-es, ez azt jelenti, hogy öblítünk, és betesszük a 4-es pufferoldatba. Ő automatikusan felismeri a 4-est, és elvégzi a kalibrálást. Tehát semmi több gombnyomást nem kell végezni, a műszer automatikusan végzi a kalibrálást egy gombnyomással. Mikor befejezi, kérje OK 2-es. Ez azt jelenti, hogy a műszer ekkor átment mérési állapotba, és kész a mérésekre. Egy pillanat, egy pár másodperc is megjelenik az OK 2-es. Megtörtént, tehát ő most átment a mérési állapotba. A pH mérőnk kész a mérésre. Öblítünk, és utána mérünk.